Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom, hogy nekem milyen pénzügyi céljaim vannak, és ezeket hogyan tervezem elérni, illetve segítséget adok nektek is abban, hogy hogyan tudjátok elérni a saját pénzügyi céljaitokat. Szó lesz arról, hogy milyen célokat érdemes kitűzni, és ezeket hogyan tudjátok elérni, illetve megmutatom, hogy nekem milyen céljaim vannak, mennyi pénz van félretéve rájuk, és mibe raktam ezt a pénzt. Azt még így az elején szeretném leszögezni, hogy én nem vagyok pénzügyi tanácsadó, csak a saját utánajárásom és a tapasztalataim alapján tudok ezekről beszélni. Ezeket a célokat nem pár hét vagy hónap elérni, szóval ne érezd magad rosszul, hogyha még csak most kezdtél el a pénzügyeiddel foglalkozni. Teljes mértékben tisztában vagyok vele, hogy milyen nehéz egyről a kettőre jutni, de ez pláne akkor nehéz, hogyha soha nem kezdesz el foglalkozni a pénzügyeiddel. Most nem az idei éves céljaimról lesz szó, hanem hosszabb és rövidebb távú célokról, de ebben a videóban beszéltem az idei éves céljaimról is. A célok között van, ami nem csak az én célom, hanem a párommal közös, mint például az önrész ugye majd egy ingatlan vásárláshoz, de itt most csak a saját részemről lesz szó. Miért érdemes egyáltalán pénzügyi célokat kitűzni? Szerintem azért, mert így sokkal kézzelfoghatóbb a haladás, és ez motivál is még a nehezebb időszakokban is. Viszont ez át kell gondolnod, hogy mit szeretnél elérni az életedben. Itt gondolok kisebb és nagyobb célokra is. De ne jegj meg, szerintem nem probléma, hogyha nem tudod egyből, hogy milyen céljaid lesznek. Ahogy változol, és rájössz arra, hogy mit is szeretnél az életben, majd még újabb és újabb célokat tűzöl ki. Ahhoz, hogy egy célt el tudj érni, érdemes úgy meghatározni, hogy a SMART módszernek a feltételét teljesítse. Ez ugye azt jelenti, hogy specifikus, mérhető, elérhető, releváns és időhöz kötött legyen. Tehát ne csak azt mondta, hogy szeretnék utazni, hanem konkrétan talált ki, hogy Olaszországba szeretnék menni következő augusztusban, és ez mondjuk 300 000 forint lenne, addig van 10 hónapom, akkor minden hónapban 30 000 forintot félre kell tennem. Ha vannak személyes céljaid, ezeknek általában van pénzügyi vonzata is, tehát például, ha szeretnél utazni menni, akkor ez ugye pénzbe kerül, ha szeretnél jogosítványt, az is pénzbe kerül, és még olyan dolgok is, mint hogy szeretnél kiegyensúlyozottabb lenni, mentálisan jobban lenni, az is ugye a terápia pénzbe kerül, és ami még mentálisan elég sok nyugalmat tud adni, hogy felépítesz egy vésztartalékot. Szerintem érdemes ezzel kezdeni, hogyha még nincsen. Tudom, hogy nagyon nem egyszerű összerakni, de elképesztően fontos, hogy például egy toxikus munkahelyen ne kelljen ott maradnod kényszerből, vagy ha bármi történik, akkor ne az legyen az első gondolat, hogy úristen, ezt hogy fogod kifizetni, hanem tudj minél hamarabb cselekedni. Ha még csak most kezded el összerakni, akkor azt ajánlom, hogy először egy kisebb célt tűz ki, mert általában ugye azt ajánlják, hogy 3-6 havi megélhetésed legyen, de nyilván ez így elsőre elég soknak tűnik. Szóval először tűzd ki, hogy 100 000 forintot például félreraksz vésztartaléknak, ha az megvan, akkor mehetsz tovább az 1 havi megélhetésedre, hogyha az is megvan, akkor mehetsz tovább 3 havira, és így tovább egészen, ameddig neked komfortos. Ugye ha családod van, hiteled van, esetleg saját vállalkozásod, akkor nyilván ez nagyobb összeg is lehet, de ha könnyen szerzel másik munkát, és nincs hiteled, akkor akár ez lehet kevesebb is. Ezt neked kell eldönteni, hogy hogyan érzed magad komfortosan. Vannak ugye ezek a klasszikus megtakarítási célok, mint az utazás, autó, ingatlan, illetve ugye, amit mondtam, a vésztartalék, de esetleg még nem hallottál a Sinking Fundsról. Ezek tulajdonképpen ilyen megtakarítási zsebek, vagy célmegtakarítások. Ezek ugye olyan megtakarítási célok, amikbe folyamatosan teszel bele, és veszel is ki. Például, hogyha az autóhoz van egy ilyen célmegtakarításod, akkor ebbe folyamatosan tudsz belerakni és kivenni is. Szóval például, ha előjön valamilyen költség, akár váratlan, akár olyan, ami csak időszakos, például szerelni kell, vagy ugye a kötelező biztosítás, vagy például a téli-nyári gumicsere, akkor tudod ezt használni, és ez azért jó, mert így sokkal kiszámíthatóbb a költségvetésed, hogy nem kell azzal számolnod, hogy most az havi fizetésedből kell fedezni a nyaralást, meg még a kerékcserét, meg még esetleg a kötelező biztosítást is, hanem ezekre ugye előre félre van téve, és így
mindig tudsz belőle kivenni, de ilyen például, ha egészséggel kapcsolatos kiadásaid vannak, akkor ehhez is tudsz egy zsebet készíteni, vagy például az ajándékok az még egy nagyon jó példa erre, mert mondjuk esetleg nem tudod előre, hogy mennyit fogsz költeni ajándékokra egyik hónapban, pláne ugye mondjuk karácsonykor, és akkor ide folyamatosan tudsz gyűjtögetni, és csak az adott hónapban kiveszel belőle, hozzáraksz, amikor tudsz, és itt nem a havi bevételeden múlik, hogy ki tudsz-e valamit fizetni. Azt, hogy mennyi pénzt tegyél félre egy ilyen célra, ezt 2 részre osztanám. Egyik eset, amikor ugye tudod előre, hogy mennyi lesz, például a 100 000 forint a kötelező biztosításod, és tudod, hogy egy év múlva lesz, akkor felosztod a 100 000 forintot 12 részre, és így minden hónapban egy akkora összeget teszel félre, akár ugye több célod is lehet egyszerre, tehát lehet például önerőre gyűjteni, miközben ajándékokra is gyűjtesz, miközben utazásra is gyűjtesz, ez nyilván attól függ, hogy a fizetésedből mennyit tudsz megtakarítani. Ha viszont nem tudod, hogy mekkora összegre lesz szükséged, akkor érdemes utána nézni ennek, hogy mások mennyit költenek. Például én is készítek ugye minden hónapban videókat, hogy pontosan mennyit költöttem és mire, szóval iratkozz fel, hogyha érdekel. De egyébként én inkább többet szoktam számolni, hogy biztosan ne azon múljon, hogy ki tudok-e valamit fizetni, de nyilván időközben még változtathatod azt, hogy mi a cél, tehát ha rájössz, hogy mondjuk 400 000 forintból nem lesz meg a jogosítvány, akkor fel tudod még emelni 500 000 forintra. Én egyébként szeretek specifikusabb kategóriákat csinálni, tehát például amikor, ahogy említettem, a jogosítványt csináltam, akkor külön csináltam egy ilyen zsebet, hogy jogosítvány, és ami megmaradt ebből a kategóriából, azt átraktam később az autózsebbe. De lehet ennél természetesen általánosabb kategóriákat is készíteni, tehát például a jogosítvány helyett lehet az, hogy önfejlesztés, és akkor ebbe bármilyen képzés vagy tanfolyam beleszámíthat. Én ezt azért szeretem így csinálni, mert hogyha konkrét célok vannak, mint például ugye a jogosítvány, akkor sokkal könnyebb azt tudni, hogy oké, ennyi kell jogosítványra, és mondjuk ennyi egy, nem tudom, személyedzőképzésre, mint az, hogy egybe megy az egész, és akkor nem tudom, hogy mennyi van erre, mennyi van arra, de ez tőletek függ, ahogy nektek szimpatikus. Az, hogy mibe rakd a pénzt, az attól függ, hogy milyen időtávon gondolkozol. Ha például 5 évnél hamarabb kell a pénz, akkor jelenleg itthon az egyik legjobb megoldás az állampapír, akár diszkontkincstárjegy, ami ugye maximum 1 éves, vagy hosszabb lejáratú állampapír is lehet. Sajnos a jelenleg elérhető megtakarítási számlákon elég alacsony a kamat, és ráadásul adózni is kell belőle, viszont az államkincstáron keresztül nem kell adózni az állampapírokból, és sokkal jobb a hozama is. Sokan nem tudják egyébként, hogy bármikor el lehet adni az állampapírokat, az a papírnak a típusától függ, hogy mekkora díjért, vagy pedig a nem lakossági állampapíroknál nem egy fix eladási díj van, hanem napi árfolyam, és azon tudjátok eladni. Az állampapírkalkulátor.hu oldalon meg tudjátok nézni, hogy az alapján, hogy mekkora összeget szeretnétek befektetni, és mikor szeretnétek kivenni, melyik állampapír éri meg leginkább nektek. Lehet például, hogy az jön ki, hogy egy hosszabb lejáratú állampapír, amit még a lejárat előtt eladtok, a visszaváltási díjjal is jobban jön ki, mint mondjuk egy diszkontkincstárjegy. Én egyébként régen borítékos módszert használtam, amikor még nagy részt készpénzben volt a pénzem. Ezt egyébként nem ajánlom, mivel így nem kamatozik semmit a pénzetek, és sokkal egyszerűbb virtuálisan felosztani, mint a készpénzt számolgatni. Ráadásul még magatokkal is kell vinni, hogyha fel szeretnétek használni. Szóval én inkább azt ajánlom, hogy állampapírban legyen a pénz, és amire tényleg rövid távon van szükségetek, az legyen számlán. Ha 5 évnél hosszabb időtávban gondolkoztok, akkor pedig ott vannak a befektetési számlák. Ezt ugye legalább 5 évre szokták ajánlani, inkább 10-15 az, ami a valós, mivel körülbelül ennyi idő, ami a múltbéli hozamok alapján szinte garantálható, hogy kell ahhoz, hogy pluszban legyetek, még akkor is, hogyha van egy válság vagy ilyesmi. Erre itthon a legjobb a TBS számla, amit ha nem törsz fel az 5 éves lejárata előtt, akkor még a hozamod után sem kell adóznod. Ez sajnos nem minden brokernél elérhető, ezért én ajánlom, hogy mindenképpen olyan brokert válasz, aminél elérhető a TBS számla. Ezen belül van több opció is, de a saját utánajárásom alapján a legtöbben vagy a Lightyear-t, vagy pedig az Interactive Brokers-t ajánlják. Amire még érdemes figyelni, hogy alacsonyak legyenek a költségek, ezért például a magyar bankokat nem ajánlom,
mert itt magas költségek vannak, és ez ugye a hozamadat csökkenti. A TBS számlán belül vehetsz ETF-eket, részvényeket, befektetési alapokat, meg még egy csomó minden mást is, de én egyetlen egy dolgot szoktam venni, ez a VWCE nevű egész világot lefedő ETF. Ha kíváncsi vagy az én befektetési portfóliómra, és hogy mennyi hozamot értem el egy év befektetés után, akkor a leírásban majd beteszem a linket ahhoz a videóhoz, amit erről készítettem, illetve ott lesz annak a videónak a linkje is, ahol megmutatom, hogy hogyan kell TBS számlát nyitni a Lightyear felületén, és megtalálod majd ezt a linket is, amivel, hogyha számlát nyitsz a Lightyearnél, akkor akár 33 000 forint jóváírást is kaphatsz. Ha már tudod mire, mennyit és hova szeretnél félretenni, akkor van még egy nagyon fontos tanácsom neked, ez pedig az, hogy először magadat fizest ki. Ha már vezeted a kiadásaidat, és tudod, hogy mennyi pénzből jössz ki egy hónapban, akkor azt ajánlom, hogy már egyből azután, hogy megkaptad a fizetésedet, tegyél félre belőle. Így nem azon fog múlni, hogy mennyit takarítasz meg, hogy ugye mennyit költöttél el a hónapban, hanem fordítva annyit tudsz elkölteni, amennyi megmaradt azután, hogy megtakarítottál. Nyilván ezt nem úgy értem, hogy irreális összeget próbálj megtakarítani, szóval ha például 500 000 forint a fizetésed, akkor ebből 400 000 forintot már egyből takaríts meg, hanem először egy kisebb összeget rak félre, és hogyha látod, hogy kijössz bőven abból a pénzből, ami megmaradt minden hónapban, akkor ezt még tudod emelni. Én is például azt tapasztaltam, hogy korábban kevesebb pénz maradt meg hónap végén, és mostanában többet tudok még hónap végén is félrerakni, ezért egy kicsit megemeltem, hogy mennyit teszek félre hónap elején, és így az alatt az egy hónap alatt is kamatozik a pénz, illetve így nincs lehetőségem arra, hogy ezt a pénzt elköltsem. Többféleképpen is elkülönítheted a pénzt a különböző célok alapján, akár ugye, amit említettem, a borítékos módszer, hogyha készpénzt használsz, ezt annyira egyébként nem ajánlom, vagy ha olyan bankszámlád van, aminél létre lehet hozni ilyen zsebeket, vagy perselyeket, vagy széfeket, attól függ, hogy melyik cég minek hívja ezt, és ezekbe akár automatikus utalásokat is be tudsz állítani, azt hiszem az OTP-nél például ezt rendszeres átvezetésnek hívják. Viszont sajnos az OTP-nél csak 5 ilyen persely hozható létre, ami nekem egyáltalán nem elég, szóval szükségem volt egy Google Sheets alapú táblázatra is, illetve van olyan pénz, ami nem a sima folyószámlámon van, hanem például állampapírban, és ahhoz, hogy ezeket is tudjam követni, hogy mennyi, milyen célra van félretéve, ugye készítettem egy táblázatot. A legegyszerűbb természetesen az lenne, hogyha lenne egy olyan bank, aminek alacsonyak a költségei, de értelmezhető kamatot adnak, és végtelen számú ilyen zsebet lehetne létrehozni. Viszont itthon én ilyenről nem tudok, úgyhogy egy kicsit bonyolultabb rendszert kellett kialakítani, mert ugye a cél nem egyenlő azzal, hogy hol van a pénz, és van olyan cél, amire több helyen is van pénz. Amire most a legnagyobb hangsúlyt fektetem, az az önerő, ami majd ugye a saját ingatlan vásárláshoz lesz szükséges. Ezt nem feltétlenül befektetési céllal tervezzük, de ha több értelme van pénzügyileg, hogy ebben az albérletben maradunk, ahol elég alacsony a bérleti díj, és közben kiadjuk a saját ingatlanunkat, akkor lehet, hogy ezt az opciót fogjuk választani. A lényeg, hogy egyszer majd legyen egy kertesházunk. Egyrészt én szeretnék kertészkedni, és ez egy bérelt lakásban, illetve egy bérelt házban se annyira szerencsés. A párom pedig, mivel asztalos, így tudna egy műhelyet kialakítani. Ezen kívül vannak még rövidebb távú, de számunkra értékes célok, ilyen például az utazás, ahova egyébként többet is mehetnénk, de én borzalmasan rossz vagyok a szervezésben, rettenetesen stresszel, úgyhogy örülök, hogyha ezt az évi párat sikerül megszervezni, és ráadásul az is limitál, hogy nekem csak 20 nap szabadságom van még, szóval azért azzal is kalkulálni kell, de egyébként szívesen költenék erre többet. Ezen kívül talán a leghosszabb távú célom, ugye majd idővel a nyugdíj, illetve az anyagi biztonság, pláne mivel most még SZIA-mentességem van, ami miatt magasabb a nettó bevételem, ez sajnos jövőre csökkenni fog, de szeretném megalapozni ezt, hogy inkább most többet félrerakok, és akkor így, amikor kevesebb pénzből kell majd kijönni, akkor tud kamatozni ez a pénz is, még akkor is, hogyha egyáltalán nem rakok hozzá, vagy csak kevesebbet. Ami az anyagi biztonsághoz is kapcsolódik, ugye a vésztartalék, amit már említettem. Ez számomra azért is nagyon fontos, mert most még nem érzem annyira piacképesnek magamat, hogy 1-2 hónap alatt biztosan új munkahelyet találjak, hogyha bármi történik a jelenlegivel,
És valószínűleg észre is vettétek, hogy én szeretek inkább a biztosra menni, és inkább túlságosan is bebiztosítani magamat. Ezért körülbelül 8 havi megélhetésemre elég pénz van a vésztartalékomban. A céloknak a megoszlását, hogy mire mennyi pénz van félretéve, és hol, ezt egy Google Sheets táblázatban követem, mert ugye, ahogy említettem, az, hogy milyen célra van a pénz, nem egyenlő azzal, hogy hol van. Szóval ezt így nekem követni kell, hogy tudjam, hogy mire mennyi, hol van. Ahogy láthatjátok, ez a táblázat angolul van, mert én eredetileg angolul készítettem ezeket a táblázatokat, mert ugye külföldi videókat néztem, és egyébként én angol szakra is jártam, úgyhogy egy csomó dolgot angolul szoktam felírni, meg ilyesmi. Szóval remélem, hogy ez senkit nem zavar most össze, de készítek egy magyar verziót, amit egy kicsit profibbá is tettem, és szét is választottam, mert ahogy láthatjátok, ez eredetileg egy nettó vagyon kalkulátornak indult, viszont időközben rájöttem, hogy nekem nem elég az, hogy ugye csak az adott számlák alapján lássam ugye a vagyonomat, hanem azt is szeretném, hogy a célok szerint, amire félre van téve, és ahhoz, hogy ez nem legyen egy giga nagy táblázat, ehhez inkább 2 részre vettem. Szóval a készülő táblázatomban ott már 2 részre vettem, de itt egyben van. Ahogy láthatjátok, ezen a részen van az, ahol a nettó vagyonomat frissítem. Itt ugye látszódnak azok a dátumok, amikor a nettó vagyonom összegét szoktam frissíteni, és itt bal oldalt vannak azok a számlák, amiknek ugye az egyenlegét szoktam beírni ide, és ugye ez automatikusan összeadja. Viszont ha itt lejjebb görgetünk, van az a rész, ahol a célok szerinti megoszlást lehet látni. Itt ugye vannak a megtakarítási céljaim, van a befektetési célom, illetve vannak ilyen egyéb célok is. Ezt majd mindjárt el is magyarázom, hogy micsoda. És itt jobb oldalt pedig van egy oszlop, ahol a táblázatomnak a költségvetés részéből behúzza azt, hogy elvileg mennyi pénz van erre a célra félretéve. Tehát ha például költök a ruhák kategóriából, akkor azt ugye levonja, hogyha hozzáteszek, akkor azt hozzáadja, tehát elvileg ez a jelenlegi egyenleg, ha ugye mindent jól vittem fel, már pedig általában jól viszek fel a tranzakciók közé. Ezt ugye összehasonlítja azzal, ami itt be van írva, tehát én meg tudom adni, hogy például az OTP-s malac persejben ennyi pénz van szerintem, vagy hát ugye meg tudom nézni konkrétan, hogy mennyi pénz van a malac persejben, és akkor ugye ezt összehasonlítja, és ugye itt kiadja a különbséget. Ahogy láthatjátok is, itt például az ajándékok kategóriánál van különbség, mert hogy ebben a hónapban költöttem. Szóval ezt ki is javítom, és ide beírom, hogy mínusz 23,68, és akkor ugye így most már 0, tehát most már helyes az a szám, ami itt van. Akkor itt ugye e fölött van az a rész, ami ezt a 2 részt összevezeti. Ugye a balansz az itt azt jelenti, hogy ebben a táblázatban itt mennyit adtam meg. Itt van egy ilyen legördülő menü, amiből ki tudom választani, hogy ezek közül ugye melyik oszlopot, tehát melyik dátumot szeretném látni. Most ugye a legutóbbi az május 1-je volt, tehát ez a releváns, és a tracked az pedig az, ami itt a lenti táblázatban volt, mint számolt összeg, ugye a különböző számlákról, és ugye alatta pedig a különbség. Ez alapján látom, hogy ha valahol nagy eltérés van, akkor ott valami probléma, vagy valami ugye okozza azt, hogy ilyen nagy eltérés van. Itt pedig fölül van a jelenlegi nettó vagyonom forintban, dollárban, illetve euróban. Ez van itt egy kis táblázat, ahol mutatja a jelenlegi árfolyamot, amit ugye egy függvény húz be, és ezáltal ugye kiszámolja a többi pénznemben is, hogy ez a forintos összeg, ez mennyi dollárban, illetve euróban. Itt láthatjátok ugye, hogy melyik hónapban mekkora volt a vagyonom, illetve itt van a megoszlása is. Ami ebből ugye legérdekesebb számunkra az, hogy én ezt hogyan követem. Ugye itt van ez a táblázat rész, aminél be tudom írni, hogy melyik számlán egy adott célra mekkora összeg van. Például itt az utazásnál a legbonyolultabb a helyzet, mert ugye
van a sima folyószámlámon is pénz, illetve az államkincstárnál is van olyan pénz, amit tudom, hogy csak hónapok múlva fog kelleni, és akkor ez vagy diszkontkincstárjegyben, vagy hogyha még távolabbi, akkor fixmábba, vagy pedig valamilyen más hosszabb távú állampapírban van. Akkor van ugye a Revolutomon is pénz, ugye euróban és fontban, ami megmaradt így utazásokról, ezt ugye nem használom fel így itthon költésre, úgyhogy ezt ide szoktam számolni, illetve van még készpénzben is, ez pedig, ahogy mutatja is, az eurós készpénz. Ugye ezekből áll összesen, amennyi van utazásra félretéve. Amit még kiemelnék, hogy az állampapírokból onnan tudom, hogy mire mennyi pénz van, hogy van egy másik táblázatom, ahol az állampapíros tranzakciókat szoktam követni. Itt beírom ugye, hogy milyen célra van, illetve a papír nevét, meg még itt egy csomó fontos adatot, hogy ezt számon tudjam tartani, hogy mire mennyi pénz van, és még az is itt van, hogy mikor jár le, és hogy mekkora összeget fektettem be. Szóval ez alapján ugye kiszámolja nekem, hogy mekkora összeg van milyen célra, és ezt ide behúzza a függvény. Szóval mindig tudom, nem kell nekem manuálisan bevinni, hogy mennyi van egy adott célra az államkincstáros számlámon. Ez valószínűleg elég bonyolultnak tűnik, és ha lenne olyan opció, hogy ennél egyszerűbben oldjam meg, akkor szívesen egyszerűsíteném a dolgokat, de ahogy említettem, jelenleg nem nagyon van ennél jobb, szerintem. Szóval akkor most menjünk is végig azon, hogy milyen célra, mennyi pénzem van, és ugye hol tartom ezt, illetve azt is elmondom, hogy miért. Az első cél a ruhák, ezt az OTP-s malacperselyben tartom, mivel bármikor lehet, hogy bemegyek egy boltba és találok valamit, szóval nem is annyira nagy összeg, hogy jelentős legyen ezen, hogyha mondjuk diszkontkincstárjegybe tenném, úgyhogy ez ezért marad itt. Erre 67.092 forint van félretéve. A következő az az önfejlesztés. Ezt még pontosan nem tudom, hogy mire fogom felhasználni. Több lehetőség is van a fejemben, de egyelőre fixmában van. 539.316 forint van erre félretéve jelenleg. A következő a szórakozás. Itt a nagyobb összegű kiadásokra gondolok, mint például a koncertek. Erre 101.278 forint van. Ez szintén az OTP-s malacperselyemben van, bár egyébként berakhatnám mondjuk diszkontkincstárjegybe vagy fixmába is, és akkor ha szükség van rá, akkor egy adott összeget veszek ki, de annyira nem jelentős amúgy, amennyi kamata ennek lenne, de azért lehet, hogy meggondolom. Ajándékokra 32.711 forint van félretéve, ez a sima folyószámlámon van, mert ugye bármikor szükség lehet rá, és annyira nem nagy összeges sem. Kütyükre 200.000 forint van félretéve. Eredetileg ebből egy telefont szerettem volna venni, bár egyébként valószínűleg a felét se költöttem volna erre, de nagyon szerencsém volt tavaly, mert egy videós pályázaton nyertem azt az iPhone-t, amivel most videózok. Milyen szépen körbeért a dolog, hogy azzal kezdtem el videózni, amit nyertem egy videós pályázaton. Szóval ezt végül nem kellett felhasználnom, de lehetséges, hogy a laptopomat le kell majd cserélni idővel, vagy bármi elektronikai eszközt venni például a videózáshoz, ezért erre diszkontkincstárjegyben van félretéve pénz. Akkor MyProteinre, hát nem olyan régen vásároltunk, szóval ez sem egy nagy összeg. Ugye MyProteinről, vagy Gymbeamről, vagy bármi ilyesmi oldalról, ahonnan ilyen távkiegészítőket szoktunk rendelni, erre van ez a zseb. Körülbelül olyan negyed évente szoktunk rendelni, szóval majd a következő rendelésnél azért ebben még kell tennem pénzt. Itt ugye 11.926 forint van. Egészségre itt akár bármilyen gyógyszer vagy szűrővizsgálatok van 108.871 forint. Ez szintén malacperselyben van az OTP-nél. Hobbikra, ami eredetileg ilyen növényekkel kapcsolatos kategória volt, de kicsit kibővítettem, mert annyira sokat nem költött növényekre. Maximum földet vagy ilyesmit kell vennem, rengeteg magom, meg mindenféle kiegészítőm van már, úgyhogy erre csak 6.985 forint van, ez a sima folyószámlámon. Sínre van 25.991 forint, nem szoktam most már olyan gyakran rendelni,
de néha ilyen háztartási dolgokat, vagy kisebb ajándékokat, esetleg ha valamilyen edzős dolog kell, vagy például zoknit szoktam onnan venni, mert tök jó minőségűek, akkor szoktam rendelni, de szerintem ez bőven elég lesz a következő rendelésre, hogyha egyáltalán fogok rendelni mostanában. Akkor ugye napszemüvegre, ezt már többször említettem korábbi videókban, hogy szeretnék egy dioptriás napszemüveget készítetni. Ha minden igaz, ebben a hónapban most már tényleg megrendelem, úgyhogy ezért ez a folyószámlámon van. Utazásra, ahogy említettem, most jelenleg 0 forint van a sima folyószámlámon, van 853.198 forint az államkincstáros számlámon, ebben van, ami diszkontkincstár, és van, ami fixmap, 26.047 forint ugye Revoluton, és 128.053 forint, ez pedig euró készpénz, így összesen 1.007.298 forint van utazásra félretéve. Autóra még, amikor a jogosítványomat megcsináltam, most már 4 évvel ezelőtt, akkor kezdtem el gyűjteni, és így 8000 forint környékét lőttem be, hogy ugye egy ilyen használt, de régebbi autót kezdő autónak tudjak venni, de utána rájöttem, hogy igazából nincs rá szükségem jelenleg, mert olyan helyen lakunk, ahol elég jó a tömegközlekedés, ráadásul, mivel csak heti egyszer kell bejárnom az irodába, és amúgy sokat nem segítene rajtam, hogyha autóval mennék, mert szerintem még többet is állnék a dugóban, mint tömegközlekedéssel. Meg egyébként ugye elég magas a fenntartási költsége azért, hogy csak edzeni járjak, ami 4 óra busszal, meg mondjuk bevásárolni, de a páromnak van autója, tehát csak azt mondom, hogy 2 autóra nincs szükségünk. De nyilván majd, hogyha mondjuk családunk lesz, vagy olyan helyre költözünk, ahol nem ennyire jó a tömegközlekedés, akkor simán szükség lehet rá. Szóval ezt azért így meghagyom, meg idén tervezem, hogy veszek újabb órákat, hogy megtanuljak, illetve hát felfrissítsem a vezetési tudásomat, mert jelenleg úgy érzem, hogy az autót se tudnám elindítani. Otthon kategóriára csak 14.117 forint van félretéve. Ebből én szeretnék ide felülre venni képkereteket és rakni bele képeket, illetve még egy pár tárolóra szükségünk lenne a kamraszekrényünkben, és egyébként ezt a kanapét is ki kéne cserélnünk, amire nyilván ez az összeg egyáltalán nem elég, mert hogy műbőrből van és hámlik le, azért van ezzel így leterítve, de azért ez egy elég nagy összeg lesz, és nem kicsi logisztika ezt kivinni a lakásból, meg ugye nézelődni és kitalálni, miért szeretnénk ide. Szóval nem hiszem, hogy egyhamar vennénk kanapét, nyilván akkor majd előtte erre kell fókuszálni, hogy erre gyűjtsünk. Akkor a következő kategória az esküvő. Hát, ahogy látjátok, üres a kezem, szóval ez még évek kérdése lehet, de előbb-utóbb remélhetőleg el fog jönni, és erre van 1.149.050 forint félretéve. Tisztában vagyok vele, hogy ez még egy kisebb esküvőre se elég, és nem is számítok arra, hogy mondjuk családtagok finanszírozásából jöjjön össze, csak mivel úgy is fogjuk tudni hónapokkal előre, hogy akkor most kelleni fog ez a pénz, akkor szerintem lesz időnk arra, hogy erre gyűjtsünk. Szóval nem akartam tovább gyűjteni erre, úgyhogy nem tudjuk még, hogy mikor lesz. Akkor ugye a következő a már többször emlegetett vésztartalék, van 600.000 forint az OTP-s perselyben, ez ugye azért, hogyha az államkincstáros számlámról nem tudnék kivenni elég hamar pénzt, ha bármi történne, illetve pontosan ezért van még 100.000 forint készpénzben is, hogyha bármi történne, nem tudnék bankból kivenni pénzt, akkor is legyen legalább valamennyi pénz, amihez nyúlni tudok. Így összesen 2,5 millió forint a vésztartalékom jelenleg, ez olyan 8 hónap megélhetésre elég nekem, ami valószínűleg sokak szerint túl sok, és inkább be kéne fektetnem a különbséget, de ez ugye egyéni preferencia, én így érzem magamat biztonságban. A következő az önerő, erre 7.511.273 forintot raktam eddig félre, ugye, ahogy említettem, ez a fő fókusz most, és minden hónap elején 100.000 forintot félre rakok, illetve ami a hónap végén megmarad, azt is ide szoktam tenni.
úgyhogy ezt tavaly év elején kezdtem el, és egész jól halad, de ebben van 2,5 millió forint, amit az egyik nagyszülőm örökségéből kaptam anyukámon keresztül, tehát körülbelül 5 millió forint az, amit én önerőből tettem össze. És az utolsó megtakarítási célok közül a személyes alap, amiben 1728 forint van. Hogyha a korábbi videóimat láttátok, akkor tudjátok, hogy ez ilyen drogériás bevásárláshoz van, és mivel áprilisban egy elég nagy bevásárlást csináltam, ezért most csak ennyi van itt, de majd újra elkezdek erre gyűjteni, bár most körülbelül 12 000 forintnyi pontom van a DM-nél, tehát még annyit le tudok vásárolni, hogyha bármi szükséges lenne. Akkor menjünk tovább a befektetésekre. Itt csak egy célom van, ez pedig a nyugdíj. Itt, amit mutat összeg, ez nem stimmel, mert ugye ez még a május 1-én bevitt összeg, amit itt láttok, de most nem frissítettem emiatt, majd csak június 1-én fogom. Ez itt ugye a Lightyear-en lévő összes számlámnak az egyenlege, ebben ugye van a személyes számla, van a TBS 2025 és a TBS 2026. Ezt célösszeget nem adtam meg, mert nem számoltam igazából még ki, hogy pontosan mennyi pénzt kéne kitűznöm így nyugdíjra, illetve hogy mondjuk a korai nyugdíj reális-e számomra, de tervezek majd erről egy videót készíteni, amiben ezt is kiszámoljuk. És akkor az utolsó rész, amit említettem, ugye ezek az ilyen egyéb kategóriák. Itt például van a jelenlegi hónapból megmaradt összeg, amit szintén egy ilyen függvény húz be ide, és itt ugye a függvény kiszámolja az alapján, hogy mennyi készpénzben van beírva, hogy mennyinek kéne lennie a számlámon. Itt van még itt egy tartozás is, mert apukámnak segítettem rendelni egy deskemet, viszont végül nem tudta az Alza megrendelni, úgyhogy visszautalták a pénzt, és ezt még vissza kell adnom neki, szóval ezt fent le is vontam, mint tartozás, mert ugye ez nem az én pénzem, csak nálam van. Szóval ez lenne az én módszerem arra, hogy rendszerezzem a megtakarításaimat. Remélem hasznos volt ez a videó, ha tetszett, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára, illetve írd meg kommentben, hogy te hogyan rendszerezed a megtakarításaidat.